Sziasztok! Megnézzük, hogy mire vágyik a szeretett személyed, mire számíthatsz rá, gondol-e rád, hogyan gondol, szeret-e még. Úgyhogy kezdjük is azzal, hogy hogyan gondol rád. Amikor rád gondol-e rád egyáltalán? Szóval mit gondol ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatban? Milyen gondolatai vannak neki? Erre kérdezünk rá, hogy mit gondol a néző szeretett személye róla? Mit gondol? Ez a kérdés. Hát úgy tűnik nekem, hogy elsőre az jön, hogy túlságosan időnként, túlságosan lelkizős lehet, ezt gondolja, és néha kiszámíthatatlan is. Ezt úgy gondolom, hogy úgy tudom legjobban elmondani ezt a kiszámíthatatlanságot, hogy van, amikor olyan nagyon el tudja fogadni, úgy el tud téged fogadni úgy mindenestől, és van, amikor pedig olyan, hogy olyan kérdéseket teszel fel neki, vagy olyanokról beszélsz, amit ő nem ért, nem tudja, mit kezdjen vele, és akkor ilyenkor ő ilyen kiszámíthatatlannak gondol, vagy lelkizősnek gondol. Ugyanakkor pedig azt is gondolja, hogy valamiképpen kitartó vagy. Már olyan talán túlzottan is kitartó bizonyos dolgok mellett, lehet, hogy pont az ilyen véleményekkel kapcsolatosan, amiket elmondasz neki, vagy a kérdéseiddel kapcsolatosan, esetleg vele kapcsolatban is érezheti azt, hogy ilyen, tehát úgy értem ezt a kitartást, hogy ilyen negatív értelemben, hogy túlzásnak érzi ezt a kitartást részedről. De akkor megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg itt az utazással kapcsolatosan. Igen. Azért, mert így menet közben már az jutott eszembe, hogy egyeseknél, de ezt csak nagyon keveseknél érezném, mert egyeseknél azt gondolja, hogy veled el tudná képzelni egy komolyabb elköteleződést is, és itt most, ahogy rákérdeztem az utazásra, hát pontosan ez jött ki, ez a szerelmi ígéret, a szerelmi elköteleződés felé menni. Úgyhogy pont ez az, amit érzékeltem, de ez csak kevesekre érvényes, azt hiszem. Minden esetre van olyan szeretett személy, aki úgy gondolja, ha rád gondol, hogy veled elköteleződne. Na, akkor megnézzük, hogy mit jelent itt a hamisság, hogy erről mit tudhatunk meg, mi ez a túlzás, hogy ez is erre a szeretett személyre vonatkozik-e, vagy pedig más. Hát lehetséges, hogy ez a ragaszkodás, ez a túlzás, ez arra vonatkozik, hogy időnként túl erősnek érzi azt, ahogyan te próbálod a találkozást kikönyörögni, kikuncsorogni, kikövetelni. Szóval, hogy ilyen különböző módokon, de időnként azt ő nehéznek érzékeli. Nem is biztos, hogy nőiesnek éli meg, sokkal inkább olyan, mint ahogy mondtam, tehát ez itt ilyen terhesnek érzem, tehát negatívnak érzem, az a lényeg, és nem azt jelenti, hogy túl soknak gondolja,
csak ahogyan előadod, legfeljebb azt érzi ő úgy, hogy nem biztos, hogy az ő nála bejön. Na, inkább ez így pontosabb, igen. Akkor megkérdezem, hogy mit jelent itt ez a váratlan öröm? Még arról mit tudhatunk meg? Egyébként pedig lehetséges, hogy vannak, akik esetében kevesli azt, ahogyan, vagy amennyit beszéltek, de az is lehet másoknál, hogy ahogyan beszéltek. Tehát, hogy ő lehet, hogy mélyebb beszélgetésre vágyna, szívesebben megosztaná veled a gondolatait, az érzéseit, de az is, és lehetséges, hogy ez azért érzi ő kevésnek, mert mondjuk te úgy gondolod, hogy gyorsabb tempó kellene, ő pedig ezt nagyon nehezen tudja meglépni. Tehát mivel ez egy szokatlan dolog számára, hogy ő szívesen beszélne, ezért nehezen és körülményesen fog hozzá, és akkor ezt te nem biztos, hogy úgy érzékeled, hogy ő beszélne. És akkor így most arra hívnám fel akkor itt a hallgatók vagy nézőknek a figyelmét, hogy egy kicsit lehet, hogy erre kellene oda összpontosítani, hogy van-e ilyen szándéka, hogy ő beszélne, csak esetleg belefolytjátok a szót, vagy már előtte elmondjátok helyette, hogy ő mit gondol, és akkor így ő már nem is akar erről beszélni. Nos, akkor megnézzük azt, hogy mit érez ez a szeretett személy a néző iránt. Mit érez ez a szeretett személy a néző iránt? Erre kérünk szépen, hogy milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek a nézővel, vagy a néző iránt. Milyen érzései vannak a szeretett személynek a nézővel, néző felé iránt. Amikor raktam ki már ilyet, akkor, hogy nagyon bizonytalankodik, és így közben azt is kérdeztem magam, vagy így magamban, hogy mi az, ami miatt bizonytalankodik, mitől fél ez a szegény ember, és olyan, mintha ő nem hiszi el, hogy neki ekkora szerencséje lehet, és ezért bizonytalan, és fél, hogy ez vége lesz, még mielőtt úgy igazából lenne belőle valami, és fél emiatt talán olyan ígéretet tenni, vagy olyan véleménynyilvánítást, ami ígéretnek hangozhat, mert fél, hogy vége lesz. És ez a félelem ebből ered, hogy nem tudja elképzelni, hogy a sors ilyen jó hozzá, és hogy ilyennel ajándékozza meg. Ezben ő bizonytalan. Elképzelhető, hogy itt egy olyan személyről van szó, aki hát ahhoz van szokva, hogy nem túl jó dolgok történtek vele az életében, és akkor láttam már olyan személyeket, embereket, akiknek úgy igazán kijutott az idézőjeles jóból, tehát tök mindegy, hogy mihez kezdett, párkapcsolathoz, munkához, vagy bármihez, tehát az egész közösség, az neki nem jött össze. Olyan, mintha ő tényleg tévedésből valahol elcserélték volna, vagy rossz helyre született, tehát hogy úgy is érezte magát, hogy ő valahova nem odavaló. És úgy élte meg az egész életét, és ez is olyan, hogy ez akit most itt érzek, hogy ő is úgy éli meg, hogy
hogy annyi rossz történt már vele az életében, hogy ezt nem tudja elhinni, hogy az élet most neki egy ilyen nagy szerencsét utalt ki. És fél attól, hogy ebből is csak a rossz dolog sül ki, mint ahogy minden másból az életében. És akkor kérdezek itt a bíróra, hogy mit tudhatunk meg itt a bíróval kapcsolatosan. A veled kapcsolatos érzéseinél mit tudhatunk meg a bíróval kapcsolatban? És a félénkségre? Olyan, mintha neki ez egy ilyen karmikus feladat lenne, hogy annyi rossz után van-e elég hite ahhoz, hogy ezt a sok negatív tapasztalatot félretegye, és megbízzon az égiek, a sors, az univerzum, a teremtő, mindegy, hogy ki miben hisz, abban, hogy hoz neki egy új lehetőséget, hogy van számára egy új lehetőség. És én ebből most egészen ezt látom, és itt hasonló gondolatok vannak, hogy azon gondolkodik sokat, hogy tényleg lehetséges az, hogy vége van egy annak tehát hogy véget lehet vetni annak a sok negatív sorozatnak, amit ő már megélt, és a reményei azok nem csak üres álmok és vágyak voltak, hanem hogy az teljesülhet is. És ez így a kettő, ez így nagyon összefügg, nagyon hasonlít. És most megkérdezem, hogy akkor a halállal kapcsolatosan mit tudhatunk meg? Itt a veled kapcsolatos érzéseinél. Olyan, mintha neki le kellene zárni egy kapcsolatot, vagy pedig egy mintát, ami a kapcsolatokhoz kapcsolódik. Igen, tehát a kapcsolatokhoz szorosan hozzá tartozik, ahogyan ő egy kapcsolatot megél, lát. És ez összefügg azzal, amit itt is mondtam, tehát, hogy ő lehet, hogy eddig úgy élte meg a világát, az életét, hogy egy kapcsolatban csak ő ad, csak ő neki vannak kötelességei, a másik az gyermekes, gyerekes viselkedésű, hogy azzal nem lehet úgy beszélgetni, hogy azzal nem lehet játékosan lenni, hogy az nem érti meg őt, és van egy másik vetülete is a kapcsolatoknak, ott, amikor egy vele egyenrangú személy van, aki képes megérteni őt, aki partnernek tekinti, és hogy ez ilyen nagy trauma az ő életében, tehát az, amit megélt, megtapasztalt eddig, amilyen mintákat az életében magára szedett, ahhoz képest ez a irántad való érzései, azok teljesen mások, azok egy más minőséget mutatnak neki. Hát persze, hogy fél, hogy ő ezt nem érdemli ki, meg hogy ez megint csak ilyen látszat is, hogy akkor vége lesz, hiszen ez egy nagyon nagy változás, vagy nagyon-nagyon más ez a kettő, az, amit ő megtapasztalt, és ott szeretne hagyni, vagy amit eddig látott, és azt szeretné otthagyni, és az, amit irántad érez. És itt a levél lapja nekem az ilyen esetben inkább az esküt jelenti.
Tehát ezt lehet a házassági eskü is, de lehet az, hogy így ígéret, hogy akkor együtt maradunk, meg együtt csináljuk ezt végig. Tehát ezt a fajta esküt jelenti nekem a levél itt, és nem csak úgy általában, hogy trécselünk egyet, beszélgetést. Jó, hát megnézzük akkor, hogy mire számíthatsz tőle ezek után. Mit lehet várni ettől a szeretett személytől, mire várjon a néző a következő néhány napban, egy hétben, fog-e bármit is csinálni ez a szeretett személy a néző irányába, fog-e közeledni, tenni, szóval mire lehet számítani ettől a szeretett személytől a következő néhány napban, egy hétben, lássuk. Mire lehet számítani? Mit fog ő tenni? Hát gondolkodni fog megint, továbbra is. Magában valamiképpen örvendezik. Talán ezeknek a felismeréseknek a hatására, de lehet, hogy mondjuk beszéltetek, és az is lehetséges, hogy a gondolataiban már betegesi erősödik benne ez a kétségbe esett belső küzdelem, amiről az előbb beszéltem. Tehát, hogy ő egyszerűen nem meri beleélni magát abba, hogy ez a kellemes élet, vagy ez a kellemes létezés veled, hogy ez lehetséges-e. És ugyanakkor pedig a hátsó gondolataiban, tehát amivel nem néz szembe, de ott van benne a háttérben, azok viszont az akadályok, amikkel most éppen nem akar szembenézni, most éppen nem akar velük foglalkozni, de azért ezzel kellene, mert ez nagyon nem jó, ez a hamisság, ez a függőség esetleg, ezek a dolgok, ez nem biztos, hogy nagyon segítségére lennének, vagy lesznek veled kapcsolatban, hogyha tényleg szeretne tőled valamit, ha tényleg ilyen nagyon mélyen érez irántad. És akkor itt megkérdezem, a gondolatra kérdezek rá, hogy arról mit tudhatunk meg itt a gondolattal kapcsolatban bővebbet. Mintha az is belejátszana neki a bizonytalanságába, hogy lehet, hogy van a környezetében valaki, olyan személy, akit az ő vágyai, gondolatai elszomorítanak, és ez az, ami miatt ő belebetegszik ebbe a gondolatába, az agyalgatásába, hogy akkor azt megsérti. No, és akkor most kérdezek rá az ellenségre, hogy mi ez az akadály itten. Mi ez az akadály? Vagy az a válasz rá, hogy nincs közöttetek kapcsolat, tehát ez egy olyan szeretett személy, akivel jelenleg nem vagy együtt, vagy pedig azt látja, hogy az akadályok miatt nem is lehettek együtt, és ő neki el kell engednie téged.
ezen gondolkodik sokat, mert akkor ő neki, tehát itt kijött itt a választás, hogyha ő nem akar ennek a személynek szomorúságot okozni, akkor az a megoldás, hogy téged el kell engednie. Vagy már elengedett, hogy ennek a személynek ne okozzon szomorúságot. És ha ez az utóbbi a helyzet, akkor lehetséges, hogy rájött, hogy ettől függetlenül az a személy úgy is szomorú, mert nem az a szomorúságának az oka, hogy ő mit csinál, hanem saját maga. De ezt ugye nem tudjuk, általában mindig, vagy gyakran fordul elő az, hogy magunkra vesszük más embereknek a baját, és azt hiszük, hogy, vagy hát ránk is testálják sokszor, hogy ezért van. És akkor most kérnék szépen még a hamisságra is. A hamisságra is kérek. Kevés az ösztönzés neki az, hogy ezen a függőségeken átlépni, ahhoz nincs elég ereje, nincs elég ösztönzése. A másik esetben pedig, hogyha ő ilyen nagyon mélyen kapcsolódik, vagy mélyen kitart, kapaszkodik, ragaszkodik ehhez az akadályokhoz, akkor ahhoz nincsen elég égi támogatás, vagy ösztönzés, vagy a sorsnak a segítsége, hogy azzal ő megbirkózzon egyedül. Tehát mindenképpen ő valamiféle külső segítséget várna ahhoz, hogy ő ezen túllépjen és megoldja a problémáit, de nem elég az, amit ő kap. Nem tudja ezt ha itt az akadályok legyőzésére vonatkozik, ha függőség legyőzésére vonatkozik, vagy bármi más ilyen legyőzésre vonatkozik, úgy érzi, hogy ahhoz nincs elég, nem elég az ő ereje, nem elég az, amivel ő rendelkezik. Úgyhogy amire lehet tőle számítani, az az, hogy ő még olyan, mintha nem adná fel. Nekem az az érzésem, hogy ő nem adja fel a ti kapcsolatotokat, hanem újra és újra körbejárja. És minthogyha ezt most olyannak érezném, hogy mintha egy leheletnyi változás állt volna be a korábbi nézőpontjához képest, mert ott van alatta, a jelenében van ez a személy, akire tekintettel volt, és van, akit elszomorít, ha ő más gondol, de a jövőjében pedig itt vannak ezek a lehetőségek keresése lapok. És én ebből érzékelem azt, hogy ő már nem a múltjára néz, nem arra, hogy ő ezeknek mit tudna megfelelni, hanem itt a gondolataiban ugyan még nem hozza őket a felszínre, nem hozza maga elé, de itt már ezeken agyal, és ezért mondom, hogy ez egy picivel más, mint ahogy korábban gondolkodott ez a személy, legyen ő bárki, bárkire vonatkozhat, aki a nézőknél van. Tehát én azt hiszem, hogy ő egy pozitív irányba indult el, nagyon pici léptekkel, talán csiga lassúsággal, de olyan, mintha más irányt vett volna az ő gondolata, mintha jobb. Talán azt úgy tudnám szemléltetni, hogy lehet, hogy eddig ő állandóan csak arra figyelt, hogy ő kevés hozzá, hogy nem elég, és most egyszerűen csak elhagyta ezt, hogy már nem mondogatja. Nem egy nagy változás, sőt, észre sem lehet venni, de ez energetikailag ez egy hatalmas változást jelent. Ebből lehet már majd tovább lépni, és erre mondtam, hogy ilyen csiga lassúságú változás állt be nála, és ez várható itt, én úgy látom, a közeljövőben. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok, hogyha szeretnétek egyénit, akkor a lenti elérhetőségen kereshettek.
Ha van párotok, vagy kiszemeltetek, és tudni szeretnétek, hogy milyen lenne vele a kapcsolat, illetve mi az, amire vele kapcsolatosan érdemes felkészülni, hogy működik kettőtök között a kommunikáció, vagy miért van az, hogy olyan nagyon-nagyon szeretitek egymást, vagy vonzzátok egymást, attól függetlenül, hogy éppen nem kellene, vagy nem olyan a körülmény, no erre lehetőséget ad, vagy válaszokat adnak ezek a összeillőségi vizsgálatok, harmónia elemzés, azt is tudtok kérni tőlem. Úgyhogy ezeket mind meg tudjuk nézni, de hogyha úgy gondoljátok, hogy szeretnétek végre kézzelfogható eredményt elérni az életetekben, hiába voltatok már egy csomó ilyen önismereti képzésen, vagy hallottatok róla, de nem tudjátok ezt így összerakni, rendszerezni, na akkor arra is van lehetőség, és azt is az elérhetőségen tudtok ezért keresni. Nagyon szívesen segítek, de nektek kell elkezdeni ahhoz, hogy változzon, és itt is, ebben is tudtok neki segíteni, mert lehet, hogy a ti hozzáállásotokban történt egy leheletnyi változás, ami nála már itt csiga lépésként vetült, vagy jelenik meg. Úgyhogy én hiszek ebben, hogy ez így működik. Keressetek, hogyha ez meg akarjátok tapasztalni, ha nem, az is nagyon jó, hogy itt vagytok, és megnézitek a videót, ha megírjátok a véleményeteket, azt is köszönöm szépen. Köszönöm, hogyha lájkoltok, feliratkoztok, tetszik a videó, és egyébként pedig minden jót kívánok mindenkinek, sziasztok!